ültetett az Úristen egy kertet Édenben, keleten, és ott helyezte el az embert, akit formált. Sarjasztott az Úristen a földből mindenféle fát, szemre kívánatosat, és eledelre jót, az életfáját is a kert közepén, meg a jó és a rossz tudásának fáját. Fogta tehát az Úristen az embert, és elhelyezte az Éden kertjében, hogy művelje és őrizze azt. Mózes első könyvéből idézett Bodnár Róbert református lelkipásztor Tuzséron a református egyházközség emlékkertjében. Itt olyan almafajtákkal találkozhatnak az ide látogatók, mint az éva és a pálinkának is kiváló pónyikalma, vagy a ma nagyrészt Szlovákiához tartozó Hont vármegyéből származó leánycsöcsű alma. Ez valamikor egy gyakorló kert volt, az általános iskolának ugye a gyerekek ide jártak a gyakorló kertbe különböző növényeket, hagymát, retkelt, egyebeket termelni. Nyáron még én is jártam ide, meg még én is itt végeztem az iskolát, tehát nekem ez egy emlék volt. Ez a terület egy elhagyatottá vált, az egyház területe volt, és akkor az egyházzal közösen úgy döntöttünk a kertbarátkör, illetve a református egyházközösség, hogy ide létrehozunk egy emlékkertet. Ennek van egy kertbarátklub tagunk, aki nagyon lelkes, és ő ezek a csemeték után járt, úgyhogy 58 fajta almafajta van most jelen pillanatban régi fajtákból ebbe a kertbe, amire kicsit azt mondom, büszkék is vagyunk, hiszen a környéken nem nagyon tudok ilyenről. Révész Gyula a Dunántúli Alma Génbankból hozta a régi ritka almafajták szaporítóanyagát, amelyeket a saját kertjében nevelt, majd ültetett az emlékkertbe. Minden fajtából kettőt, hogyha valamelyik kiszárad, vagy kártevők miatt elpusztul, nem maradjanak az adott almafajta nélkül. A parkot a Kertbarát Klub tagjai metszik és gondozzák. Néhány fánál azonban a legnagyobb odafigyelés ellenére is találni beteglevelet. Én úgy gondolom, hogy az idei évben valószínűleg jó almatermésünk lesz, bizakodunk benne, ugyan a fagykár azért sok gazdálkodónak problémát okozott. Most, ami teljesen aktuális a mai napon, az a növénykárakozók közül az almaforrasodás, illetve a kártevők közül az almamoly elleni védekezés. Én azt javaslom a gazdálkodóknak, hogy mindenki figyelje a saját ültetvényét, a kertjét, és ugye az aktualitásoknak megfelelően időben el lehet végezni a kezeléseket. Én úgy gondolom, hogy most még az ültetvények nagyon szép állapotban vannak, tehát kevés az elhanyagolt kert, bízom benne, hogy fogják ezt tudni tartani is a gazdatársak. Ehhez viszont még sok csapadékra van szükség, és ha a természet nem is mindig kegyes a gazdákhoz etéren, más technológiák is tudják segíteni a megfelelő vízmennyiség utánpótlását. Kiemelt program keretében dolgozunk azon, hogy a korszerű gazdálkodáshoz szükséges öntözővíz mindig mindenhol rendelkezésre álljon. Az, hogy milyen jövő előtt állunk, nagyon sok dologtól függ. Természetesen azt tudjuk, hogy Ukrajnával történő Európai Uniós tárgyalások megkezdése számunkra azt jelenti, hogy új helyzet van, új stratégia kell, és a háború után, amennyiben végre majd megállapodnak a tárgyalóasztalnál, nagyon valószínű, hogy Ukrajnának a megmaradt területe az az unió részeivé válik majd, és nekünk ezt kell figyelembe venni. Tehát tudás, korszerű technológia, korszerű fajták és a különleges piaci igényeknek való megfelelés számunkra alap. Az alma szentelő ünnepség végén a Nagy Sándor Kertbarát Klub megalakulásának 50. évfordulója alkalmából 2018-ban állított emléktáblát is megkoszorúzták, ezzel együtt pedig az örökös elnökre, Szép Bélára is emlékeztek.